Ki tudja miért, legtöbben vajmi keveset tudnak szűkebb környezetük látnivalóiról. Nincs ez másként a zomboriak esetében sem. Sokan például csak most hallottak a város turisztikai kínálatában is szereplő Csonopjai tájházról, amelyet Rajcsányi Jolán alapított, pedig bőven akad itt látnivaló a régi használati eszközökből, a vidék egykori lakberendezési tárgyaiból, a szemet gyönyörködtető lakástextíliából. A tulajdonostól igen megszívlelendő gondolatot hallottunk. Szégyelheti a mai kor embere magát, hogy mindig el van foglalva, folyton vasárnap is dolgozik, holott régi öregjeink ezekkel a szérszámokkal mindent elvégeztek, szombaton délután már az utcán ültek, pihentek, és hétfő reggelig nem dolgoztak, vasárnap misére jártak. Nemrég papírkosárfonó tábor tartottak a Csonopjai tájházban a környék iskolásai számára, de máshonnan is érkeznek vendégek, akik meg szeretnék ismerni a tájat és az egykor itt élt emberek életmódját. Előzetes bejelentkezés esetén a házigazdák tájjellegű étkekkel is megkínálják a betérőket. Érdemes pihenésként rászánni az időt, akár egy szombat vagy vasárnap délutánt.